Mi lenne, ha azok a növények, amelyekre a leginkább támaszkodsz, valójában a legsebezhetőbbek lennének, amelyeket termeszthetsz? A legtöbb kert termékenynek tűnik egészen addig, amíg meg nem jelennek a problémák. Jön az asszály, emelkednek az árak, akadoznak az ellátási láncok, és hirtelen a paradicsom és a saláta már nem tűnik olyan biztos választásnak. Vannak azonban növények, amelyek nem esnek pánikba, amikor a körülmények összeomlanak. Olyan kultúrák, amelyek csendben táplálnak évről évre, anélkül, hogy sokat kérnének cserébe. Egyesek a föld alatt raktározzák a tápanyagot, mások újra nőnek, bármilyen gyakran is szeded őket. És vannak olyanok is, amelyeket annyira figyelmen kívül hagynak, hogy az emberek gaznak hiszik és kitépik őket. Ma nem divatos zöldségekről beszélünk, hanem 8 kifejezetten túlélésre teremtett növényről, és az egyik közülük valószínűleg már most is a közeledben nő. Kezdjük egy olyan növénynnyel, amely mellett a legtöbben úgy mennek el, hogy nem értik az értékét. A csicsóka, más néven földi alma vagy jeruzsálemi articsóka. Nem articsóka, és semmi köze Jeruzsálemhez. Ez a félreértés generációkon át távol tartotta az emberek asztalától, miközben a föld alatt ez a növény csendben megoldja a túlélés egyik legnagyobb problémáját, az élelmiszer tárolását. A csicsóka göcsörtös gumókat hoz, amelyek a gyömbér gyökerére emlékeztetnek, és ha egyszer elülteted, minden évben visszatér, különösebb gondozás vagy trágyázás nélkül. Nem egyszerre takarítod be az egészet. A gumókat a talajban hagyod, ahol frissen átvészelik a telet, védve a fagytól, az áramszünetektől és a tárolási problémáktól. A föld felett a növény magasra nő, gyakran eléri az 1,8-tól 2,5 méterig, apró napraforgóra emlékeztető sárga virágokkal. A valódi érték azonban a föld alatt van. Egyetlen kis ültetés, egyetlen szezon alatt tucatnyi gumóvá alakulhat. A gyenge talaj nem állítja meg, a rendszertelen öntözés nem lassítja, a legtöbb kártevő teljesen figyelmen kívül hagyja. Amikor más kultúrák kudarcot vallanak, ez továbbra is terem. A lista második növénye olyasmit tesz, amire logikusan egyetlen modern zöldség sem lenne képes. A járóhagymának is nevezett évelőhagyma, más néven egyiptomi hagyma vagy légihagyma nem úgy viselkedik, mint a hagyományos hagyma. Nem magokra támaszkodik, nem igényel évente újraültetést, ehelyett saját maga hidd vándorol, szezonról szezonra terjesztve a területét. Így működik. Virágok helyett a szár csúcsán apró hagymagumók csoportja alakul ki. Ahogy ezek a gumók növekednek, a súlyuk lehajlítja a szárat egészen addig, amíg el nem éri a talajt. Amikor földet ér, a gumók gyökeret eresztenek, és új növényként kezdenek növekedni. Idővel a hagymaágyás lassan végig sétál Erithu a kertben. Ez nem trükk, hanem egy beépített túlélési mechanizmus. A növény minden része ehető. A zöld levelek új hagymaként használhatók. A föld alatti hagymák íze erőteljesebb, mint a közönséges hagymáé, és jól tárolhatók. A száron növő gumók főzhetők, savanyíthatók vagy újraültethetők a termesztés bővítéséhez. Ez a hagyma túléli az elhanyagolást, a gyenge talajt, a hideg teleket és a ritka öntözést. Kora tavasszal, amikor a legtöbb kert még üres, az évelő hagyma már növekedésnek indul. Nehéz időkben az íz többet számít, mint azt sokan gondolnák. A hagyma nem csupán fűszer, tartósítás, tápanyag és lelki erő is. Egy olyan kultúra, amely szinte egész évben hagymaízt ad újraültetés nélkül, stabilitást nyújt amikor a rendszerek felmondják a szolgálatot. Ez nem kényelmi kertészkedés, hanem hosszú távú élelmezési logika, amely a javadra dolgozik. A következő élelmiszerforrás nem a talajban nő, nem verseng a kerti helyért, és gyorsabban termel fehérjét, mint szinte bármi más ezen a listán. A gombák. A laskagombák lenyűgöző hatékonysággal alakítják át a hulladékot élelemmé. Bár sokan úgy gondolják, hogy a gombatermesztés bonyolult, ez a gombafaj teljesen megcáfolja ezt az elképzelést. Elhalt fán, szalmán, kartonon és olyan mezőgazdasági maradványokon nőnek, amelyeket egyébként kidobnának. Ha egyszer megtelepednek, hullámokban hoznak termést. Egyetlen farönk vagy szalmaköteg évente többször is kilogramnyi ehető gombát adhat. Gyorsan nőnek, néha egyik napról a másikra, és nagyon kevés gondozást igényelnek, csak árnyékot és nedvességet. Nincs szükség műtrágyára, ásásra vagy hagyományos kerti ágyásokra. Ami rendkívül értékessé teszi őket nehéz időkben, az a minimális helyigényük.
Függőlegesen nőnek árnyékos sarkokban, fák alatt vagy olyan kihasználatlan területeken, ahol a zöldségek kudarcot vallanak. Így az élelmiszertermelés akkor is folytatódik, amikor a terület korlátozott vagy túlzsúfolt. Táplálkozási szempontból a pleurótus gombák, így nevezik őket, fehérjét, rostot és olyan ásványi anyagokat biztosítanak, amelyek gyakran hiányoznak a kizárólag tárolt gabonákon alapuló étrendből. Van még egy gyakran figyelmen kívül hagyott előnyük. Azt fogyasztják, amit a társadalom kidob. Lehullott ágak, régi dobozok, növényi maradványok és fűrészpor válnak élelemmé. Amikor az erőforrások beszűkülnek, a hulladék élelemmé alakításának képessége nem luxus, hanem stratégiai előny. A következő növény. Ez a növény civilizációkat táplált jóval azelőtt, hogy a modern mezőgazdaság úgy döntött volna, hogy nem praktikus. Az amaránt, amelyet levélnövényként és magjáért is termesztenek, nem egyszerepű kultúra. Egyetlen száron belül teljes élelmiszerrendszert kínál. A növekedési időszak alatt a levelek szedhetők és spenótként fogyaszthatók. A szezon végén a növény sűrű virágzatokat hoz, bennük több ezer apró, fehérjében gazdag maggal. Az amaránt kiválóan érzi magát extrém hőségben, ahol a legtöbb zöldség feladja. A száraz talaj nem lassítja, a gyenge talaj nem állítja meg. Amint meggyökeresedik, magasra és gyorsan nő, beárnyékolja a talajt, és megőrzi alatta a nedvességet. A levelek folyamatosan szedhetők anélkül, hogy legyengítenéd a növényt, és amikor a magok beérnek, évekig eltarthatók különleges felszerelés nélkül. Ez azért fontos, mert a túlélés nem csupán kalóriákról szól, a megbízhatóságról szól. Az amaránt friss zöldeket ad akkor, amikor más növények alig bírnak életben maradni, és olyan magokat, amelyek jóval a szezon vége után is eltarthatók. A magok egészben megfőzhetők, liszté őrölhetők, vagy hosszú távú felhasználásra sértetlenül tárolhatók. A levelek ásványi anyagokban gazdagok, amelyek segítenek megelőzni a hiányállapotokat, amikor az étrend beszűkül. A modern élelmiszerrendszerek azokat a kultúrákat részesítik előnyben, amelyek évente újraültetést és rendkívül állandó ráfordítást igényelnek. Az amaránt nem ilyen. Minimális beavatkozással nő, és több élelmet ad, mint amit a mérete sugall. Amikor egyetlen növény kétszer táplál, most és később is, akkor már nem kerti érdekesség, hanem valódi túlélési eszköz. A következő növény törékenynek tűnik, mégis úgy viselkedik, mintha a gondatlanság túlélésére tervezték volna. Nálunk földi cseresznyeként vagy ehető kínai lampionként ismert, a paradicsomfélék családjába tartozik, mégis gyakran figyelmen kívül hagyják a kertészek, mert nem hasonlít a megszokott gyümölcsökre. Nagy termések helyett a hajtásain több száz apró, golyóméretű gyümölcsöt hoz, amelyeket vékony, papírszerű burok vesz körül, és természetes védelmet nyújt. Amikor beérnek, a termések maguktól lehullanak a földre, már eleve becsomagolva a tároláshoz. Ez a burok az oka annak, hogy ez a növény különösen értékes. Lehetővé teszi, hogy a gyümölcs hetekig friss maradjon hűtés, tartósítás, fagyasztás és elektromosság nélkül. Nehéz időkben egy ilyen beépített tartósítási rendszer teljesen megváltoztatja egy kultúra értékét. Egyetlen növény egy hosszú szezon alatt több kilogramm édes, tápanyagban gazdag gyümölcsöt adhat, gyakran nyár közepétől az első fagyig. Ez a növény egy másik túlélési problémát is megold, a folytonosságot. Ha egyszer elülteted, megbízhatóan önvető. Ha kihagysz egy betakarítást, a növény gondoskodik a következő generációról. Jobban tűri a rendszertelen öntözést, az átlagos talajt és a következetlen gondozást, mint a legtöbb kerti gyümölcs. A válsághelyzetek tervezésénél az ízt gyakran alábecsülik, pedig a morál számít. Ez a növény édességet ad akkor, amikor a cukor és a friss gyümölcs ritkasággá válik. Fogyasztható nyersen, szárítva vagy főzve, és a gyerekek azonnal felismerik, mint élelmiszert. Ez nem luxus növény, hanem egy csendes stabilizátor, amely akkor is tovább termel, amikor a figyelem és az erőforrások korlátozottak. Ez egy olyan gyökérzöldség, amelyet a legtöbb ember soha nem látott, mégis megoldja az élelmezésbiztonság egyik legnehezebb problémáját. A hosszú távú tárolást infrastruktúra nélkül. A fekete gyökér, más néven fekete salsifia, hosszú, sötét színű gyökérként nő, amely egy fekete sárgarépára emlékeztet. A külseje száműzte a modern konyhákból, és ez drága hiba volt.
Ez a növény hosszú időn keresztül, gyakran több mint 1 évig képes önmagát a talajban tárolni romlás nélkül, ellentétben a legtöbb gyökérzöldséggel, amelyet gondosan fel kell szedni és el kell raktározni. A fekete gyökér egyszerűen a földben marad addig, amíg szükség nincs rá. Egy könnyű mulcsréteg elegendő száraó, és vár. A fagy nem árt neki, a hideg még javítja is az ízét. Amikor az élelmiszerrendszerek összeomlanak, létfontosságúvá válik az a képesség, hogy kalóriákat hagyjunk elrejtve a talajban, védve az időjárástól és az áramszünetektől. Lassan, de biztosan növekszik, tűri a gyenge talajt, nem igényel állandó öntözést, és nagyon kevés kártevőt vonz. Ha az első évben nem szedik fel, a második évben ehető hajtásokat hoz, amelyek íze a spárgára emlékeztet. Ez azt jelenti, hogy egyetlen ültetés több szezonon át is képes élelmet adni, extra munka nélkül. Ez a növény nem látványos, nem siet, egyszerűen csak elérhető marad. A következő növény már most is embereket táplál, anélkül, hogy azok tudnának róla. Nálunk kövérporcsinként ismert és a legtöbb helyen gyomként kezelik. Repedésekben, járdák mentén, bolygatott talajban és elhanyagolt sarkokban nő, ahol semmi más nem marad meg. Az emberek gondolkodás nélkül kitépik, nem tudva, hogy az egyik legellenállóbb ehető növényt pusztítják el. A kövérporcsin kedveli a hőséget és az aszályt. Amikor más kultúrák elhervadnak és nem teremnek, ez még gyorsabban terjed. Vastag, húsos levelei vizet raktároznak, így akkor is képes növekedni, amikor eltűnik az eső. Nem igényel trágyázást, tervezést és sokszor még ültetést sem. Ha egyszer megjelenik, agresszívan önvető és évről évre visszatér. Táplálkozási szempontból rendkívül sűrű. Esszenciális zsírokat, ásványi anyagokat és hidratálást biztosít egyszerre. Fogyasztható nyersen, főzve, savanyítva vagy levesekhez adva. A szedés nem gyengíti a növényt, sőt, erőteljesebb növekedéssel válaszol. Ami a kövérporcsint különösen értékessé teszi túlélési helyzetekben, az a hozzáférhetősége, ingyenes és a környezethez alkalmazkodott. Ott nő, ahol az erőfeszítés minimális és a figyelem megosztott. Miközben mások törékeny növényeket próbálnak életben tartani, a kövérporcsin továbbra is táplálja azokat, akik felismerik az értékét. Az az élelem, amely magától jelenik meg, engedély és költség nélkül, nem véletlen. Ez egy nyílt titokként megbúvó lehetőség. Nos, a legtöbben azt hiszik, hogy a kelkáposzta éves küzdelem. Elülteted, véded, majd látod, ahogy felmagzik vagy elpusztul. Az évelő kelkáposzta, más néven Aubentonkel, csendben cáfolja ezt a ciklust. Nem magról vetett kell, hanem hosszú életű élelmiszernövény, amely évről évre leveleket hoz, újrakezdés nélkül. Ha egyszer megerősödik, nem siet virágba borulni, és nem omlik össze egyetlen szezon után. Folyamatosan szedheted a leveleit, és a növény még több terméssel válaszol. A hideg nem állítja meg, enyhe éghajlaton télen is nő. Hidegebb területeken ideiglenesen visszahúzódik, majd jobb körülmények között újraindul. Nincs szükség éves újraültetésre. Nincsenek palántanevelő tálcák, nincs ágyás előkészítés. A növény egyszerűen marad. Az évelőkkel félárnyékban is megél, tűri a gyenge talajt, és ellenáll sok olyan kártevőnek, amelyek az egynyári zöldségeket támadják. Dugványról szaporítható, ami azt jelenti, hogy egyetlen növényből több lesz anélkül, hogy új magokat kellene vásárolni. Ez alapjaiban változtatja meg a háztartási szintű élelmezés biztonságot. A friss zöldek gyakran az elsők, amelyek eltűnnek hiány idején. A kelkáposzta leveszi ezt a nyomást. Amikor a kert csendes és a polcok üresek, egy megbízható zöld növény, amely nem igényel különösebb figyelmet, sokkal többé válik puszta előnynél. Állandósággá válik. Ez a növény nem azonnal nyűgöz le, lassan építi ki a bizalmat, majd továbbra is termel. Íme hát, 8 növény, amelyek csendben dolgoznak érted, és táplálékot, valamint ellenálló képességet biztosítanak, amikor a hagyományos kultúrák kudarcot vallanak. Ezek nem hétköznapi kerti zöldségek, ezek túlélési erőforrások. Hosszú életűek, kevés gondozást igényelnek, és gyakran figyelmen kívül hagyják őket. Kezd kicsiben, válassz ki 2 vagy 3, amelyek illenek a kertethez és az éghajlatodhoz. És oszd meg ezt az anyagot valakivel, akinek látnia kell, hogy a rejtett bőség már most is karnyújtásnyira van. Ha szeretnél még több stratégiát, iratkozz fel, és hagyj egy kommentet lentebb, oszd meg velünk a tapasztalataidat.
Köszönjük, hogy megnézted, és szeretettel várunk legközelebb is.